II. Világháborúban egyetlen magyar vadászpilóta volt képes arra, hogy egy bevetésen 4 igazolt légigyőzelmet érjen el. Vitéz nemes Molnár László repülőfőhadnagy, a híres Puma század pilótája nem véletlenül érdemelte ki az Oroszlán becenevet. Hazaszeretete, bátorsága, hősiessége és vakmerősége emelte a legkiválóbbak közé. Születésének 100. évfordulóján a megemlékezők először sírján árulták le kegyeletüket. Olyan katona sírja előtt állunk, és hajtunk most fejet, aki igen rövid ideig tartó, mégis rendkívüli példaértékű életével, elképesztő bátorságról tanúskodó katonai pályafutásával és tragikus hősi halálával örökre beírta magát a magyar történelem lapjaira. A család 77 éve óvja, őrzi emlékét, rokonai mind a mai napig gyakorta idézik fel Vitéz nemes Molnár László hőstetteit. Reményemet fejezem ki, hogy az önök fáradhatatlan munkájának köszönhetően a hős vadászpilóta legendája a jövőben tovább él, és egyre több fiatal ismeri majd meg Vitéz nemes Molnár László repülő főhadnagy történetét Sopronban és országszerte egyaránt. Pozitív példájával hozzájárulva ahhoz a törekvésünkhöz, hogy a mai ifjúság minél nagyobb számban magáénak érezze a hon védelmének ügyét, és elinduljon a katonai hivatás felé vezető úton. A koszorúzást követően a résztvevők előadások visszaemlékezések keretében ismerhették meg a hős repülőász életének történetét. Elhangzott többek között, hogy az utolsó bevetésén Molnár László főhadnagy emberfeletti bátorságról téve tanúbizonyságot, életét kockáztatva figyelmeztetni akarta a kötelékük kísérte német vadászokat az ellenség jelenlétére, amelyet azok egyáltalán nem észleltek. Gépe azonban találatot kapott, és kis magasságban hiába tudta még egyenesbe hozni, az amerikaiak nem kegyelmeztek neki. A megemlékezést a néhai fiatal Puma pilóta személyes tárgyait is felvonultató kiállítás, valamint önkéntes tartalékosok katonai közelharc bemutatója tette teljessé.